húz, jó? 3, 2, 1, húz! Ez a fotikavas, ezt szeretem látni, amikor tele van vashulladékkal a pálya. Végre egy kis őskori élvezett gyerekek, iszonyat, hogy nincs oda élvezett, mikor a másik elromlik. Ez az igazi káröröm, az az igazi öröm. De mi jó Toni? Szerintem a két jó jön, megpróbálja, ugye nem? Azért állnak sorba? Elég gyáván. Szerintem gyáván. Nagyon új a két vasúzásnak. De azért. Na akkor figyelj, mert jaj, készen vagytok gyerekek. Figyeljetek. 3, 2, 1, húz! Nagyon jó! Elbasztuk a pályát. Hozni a palántákat, tehát ültetni. Igazad van, Szardinja palántól valakinél hátul megfejlődni. Gyerekek, tudod, hogy tudjátok, hogy mennyi munkát volt ez a pályában? Készítjük ezt, hogy megfeleljen, és most így összemozdítjátok. Tudja, gyerekek. Még nem a pálya, hogy fáradva. Na figyelj! Hello! Még mindig többről ugrak Isten bizony, tedd lejjebb a pofal. 4. Oké. 3, 2, 1, fel! Na most akkor mi van? Hát az van, hogy a dupla kerék nem jó volt. Nem most mondták, a dupla kerék nem jelent neki. A szerepel, az első hajtás sokkal többet lesz. Megyek. Vigyázz, Jani, mert a tűzoltók előtt